Na hát, sziasztok! Egy újabb tutorial videóval jelentkezek nektek, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy hogyan tudjátok letölteni a Syndicate nevű játékot. Szerintem ez egy kurva jó játék, úgyhogy ezt megéri letölteni. Na de kezdjünk is neki. Amihez szükségetek lesz, az először is a BitTorrent. Ugye egy torrent, amivel letöltitek. Szükség lesz hozzá a Daemon Tools-ra, ezzel fogjátok majd tudni telepíteni a játékot, és a linkre. Nos, ez egy Skido verzió, mint látjátok, 6,49 giga, egész gyorsan lejött nekem, remélem nektek is egész gyorsan le fog jönni. Úgyhogy igazából olyan sok minden nem kell csinálni vele. De ha letöltöttétek, akkor ha ez megvan, akkor megnyitjátok a Daemon Tools-t. Majd, hogyha bejött, akkor a Syndicate-nek a tömörített fájlát, ugye egy tömörített fájlt fogtok kapni, vagy hogyha a pull szótok van, akkor egy CD fájlt, de tök mindegy, mert is be kell ide húzni. Mindegy, ha ez megvan, akkor ezt bezárhatjuk, belépünk. Ezeket fogjátok kapni. Nos, ez csak egy ikon, erre ne nyomja rá senki, mert sok helyről hallottam, hogy sokan csinálják azt, hogy ide rányomnak, és akkor azt hiszik, hogy megy, de azt elérnek, ide csak egy kép, szóval ezt nem kell. És setup. Meg azt is hallottam, hogy rengeteg ember csinálja azt, hogy a bineket elkezdi nyomkodni. Az sem szabad, ugyanis hogyha valamelyik fájl innen megsérül, akkor benézitek és töltitek le újra az egészet. És ha újra le kell tölteni, akkor az megint elvesz jó sok időt. Szóval mindegy. Szóval a setup kell nekünk. Csak erre nyomunk. Ugye bejön nekünk, hogy hova akarjuk telepíteni, mit akarunk feltelepíteni, stb. Igen, hozzon létre mindent, de én most nem telepítem fel, mert nekem már fönt van. És a Skido-ból lesz nekünk a crack. Ez egy System, Win32, X86, de tök mindegy, a 64 bites rendszerben ugyanúgy megy a játék, nem kell megijedni. És csak ezek kellnek nekünk. És amit feltelepített nekünk játékot, és rányomtunk, hogy kérjük, hogy hozzon létre az asztalra ikont, akkor megnyitjuk a pártátom az a mappát, és akkor nem is kell keresgélnünk, hogy hol ez a System. Mert ugye itt van EO Games Syndicate System, itt minden meg is van. És nekünk már csak annyi a dolgunk, hogy ezeket a fájlokat de szépen megfogjuk, behúzzuk. Ugye elkezdi tölteni nekünk, hogy mi van, és a célhelyen lévő fájlok felülírása. Felül is írjuk. Igen, tovább. És készen is van. Nos, hát ennyi lett volna ez. Remélem így röviden, tömören meg tudtam nektek mutatni mindent. Ez a Syndicate, ez egy nagyon jó játék ahhoz képest, hogy csak 12-es játék, de ajánlom mindenkinek, töltsétek le, nézzétek meg. De szerintem nagyon jó játék. Ugye ennyit kell csinálnatok, nem is nehéz igazából. A linkeket megadom a leírásba. Szóval köszönöm, hogy néztetek, köszönöm, hogy figyeltetek. Nem sokára jövök a következő videóval. Sziasztok!